Ja. De nem kell videó kedvéért kapkodni, meg szépen, jó? Jó, állj meg neki, Bence. Mármint úgy, hogy körbe-körbe megyünk. Aha, igen, azt érzem, hogy már hol. Igen, ezt neked kell belőni. Meg te forogsz, nem akarok azt mondani, hogy álljak meg csak. Jaj, megyek tovább. Bal kezed az állathoz vissza. Úgy. Kicsit szembe állt Bencével. Ahogy falsot ütek. Bal kéz. Jó.